R32 versus 1.6 Turbo Honda Civic 5 Gen. A kedvenc matricában a hátulján. Verseny első rajt. Ki kell nézni a matricát? Ezt a formációt szeretem. A matricát nem láttad a Civic-en. Itt a Kiskulacházi repülőken fölött. Egy turbodízel. Red Clef Films, de jól néz ki. Egy turbodízel. Egyes Golf. Szigorú. 1.9-es? 1.9? Szigorú. Red Clef Films, redclef.hu színeiben. Egy turbodízel, egyes Golf. És Jure Spindler, a Szerbinátor, egyesen Szlovéniából. Na nagyon moltos. Csóti Ádámot nagyon jó 60 lábakat húz, hiszen nagyon jó a kocsi súlyaltása. Középmotoros, hátsó kerekes, 2 literes turbós, a Fiat X1.9 és 1.9-es turbodízel, az 1-es Golf, a Red Clef Films színeiben. Szürke, fehér, fekete szín. Jön Bladl Ádám a turbós Honda Civic-kel és a Red Clef Films színeiben egy brutál nyomatékos turbodízzel. 1.9-es Red Clef Films. Jó, gázállapot fel. 681, Fekete Tamás. 681, Fekete Tamás. 1-es Golfot csatája. Red Clef Films színeiben Fekete Tomi, a Red Clef Films pedig majdnem forgatta a kamerákat. A Tomi a 1.9-es turbodízzel. Akkor Profik 2-vel folytatjuk majd. Hogy melyik volt, megkérdezd, melyiket írjam még. Várj egy picit! Gyerünk!
stars by the water. All singing bodies are moving. Toca mi cuerpo.